Ez itt egyáltalán nem látszik kiseregnek. Ó, jó, nagy öreg, értem, válna. Jól van, lehet, hogy csak cetülért. Szerilla? Ez miféle? Miféle nyelv ez? Biztos, hogy cetül beszélsz? Szerilla, ki tudja, mit ért ebből? Látod, ez elúszott. Vissza! Nem jön vissza. Valamit félreértett. Most ámbrásul. Szerilla, ez neked nem megy. Te nem vagy balneológus. Másik nyelvjárás. Inkább hallgass. Ez olyan oroszlánfókás. Legyen